Na szevasztok! Itt vagyunk egy újabb májnes horgászos videóban, amiben a srácokhoz fogunk kijönni a K-hídra. A K-hídas rész még tél előtt készült, a videó másik része pedig már jóval a tél közepén készült, az a mai nap forgott le, pénteki napon. Fogjátok szeretettel, peace, szia! Amúgy itt vagyunk, úgyhogy menjünk is oda a srácokhoz. Régen találkoztunk, hello, szia újra. Akkor a szélvihar van, hogy nyakig vagyok kabátba felöltözve, mert rohadt hideg van, és szará lehet fagyni. Fáj a fülem is, úgyhogy most végképp fel kell, hogy öltözünk. Nem akarunk itt a telet egy ilyen... az meg... nagyon hideg van, menjünk. Biztosan hideg van, az meg. Ez kegyetlen, ez szibériai hideg van. Na, megyek a srácokhoz, megnézem mi van, mert most ugye lementek ők leengedni a kötelet, meg minden ilyen téma. De nem látom a kötelet. Meg föl van akadva. Megnézzük a gyerekokszokat, mi a helyzet. Na itt vannak a kerületiek, ott van felakadva, nézd ott. A FaceTime-es srácok azok innen ugrálgattak meg minden. Úgyhogy igen, na mi van, Willi? Még egyszer, nagyon? Nem full. Hallod, Willi? Írták ide a nevedet. Hát ide, Shakespeare kapitány. Na. Sikeresen kijött a mágnes, nem tudtam megarögteni, mert 3-4-en húztuk meg. Úgyhogy megyünk vissza hídra, és elkezdünk korgászni a -1000 milliós Celsius fokba. Apropó, nem tudom, ez a videó mikor jön ki, de lehetik el a másik fok hamarabb kijönni. Megyünk Zakopánéba, amit már lehet láthatok a munkatársaimmal. Úgyhogy meglássuk, hogy ott akarok ott is videózni, de geci, de nem tudok feljönni. Úgyhogy meglássuk, mit hoz a dolog. Ott állítom, már van hó. Úgyhogy kíváncsi leszek, de úgy is láthattak majd, hogy erről is beszélek. Hogy megvan. Milyen érzés, hogy kijött a mágnes? Nagyon boldog. Nagyon jó? Bármikor. Ezért vagyunk. Nálunk még sosem maradt benne mágnes. Úgyhogy... ja. Kis kocka mágnes. És megindult a mágnes. Volt a régi haverodnak. Ja. Nagyon jó kis mágnes. Emlékszem még, amikor nem volt meg ez a hidra, meg a izé. Várkertni ott dobált, mehettem ezzel, az új szittam, bazdmeg, mindent kifogott. Én meg hülye a 9-10-el volt, megvettem a legdrágább, legjobb mágnes, semmit nem fogtam. Milyen kis hobbi mágnes. De aztán, ezzel jó cucc. Fogtam egy 6-ost. Faszt! Ez 9-es. Na, üdvözlök minden kedves nézőt, szevasztok! A mai videóba mágneshorgászni fogunk, és a videót azzal is kezdeném, hogy cica! Szia! Jaj, itt egy cica! Szia, édesem! Ne félj! Hello! Szia! Szia! Van nyakkörved, na jó van, akkor van gazdid, jó van? Kijárós vagy itt a kertek alatt? Kijárós vagy? Jaj, de nem mondjuk így, jó. Szereted a kamerát? Szeresd a kamerát! Hello! Sziasztok! Ez az új videó. A mai nap újra mágneshorgászni fogunk. Az én nevem Macskusz Pukulikus, úgyhogy tartsatok Olivérrel, iratkozz fel, és a -2 fokba be fog állni ő is most a patakba. Csak is értetek, hogy iratkozzatok fel. Jahaha! Na, egy cukiság után itt vagyunk, és a mai nap patakozni fogunk. Most a GoPro-val fogok videózni, mert ugye a vízállóság miatt a telefonomat nem akarom, meg azt nehezebb elővenni. De boldog évet mindenkinek, hogy tetszik, hogy így csupasz az arcom, írjátok meg kommentben, most viccen kívül erre kíváncsiak, hogy most ilyen hülye bajusszal vagy ezzel vagyok. Hát ezzel szebb a gyerek. Tehát a patakot fogjuk megnézni, a Rákos patak egyik patakát, megint a fenébe kijöttünk. Szintén konkrétan egy határ mellett vagyunk. Kíváncsi vagyok, hogy mi lehet. Nagyon régen voltam, srácok, írjátok, hogy miért nincs mágneshorgászos tartalom. Hát ez legfőképp az idő miatt van. Most is 2 fok van, sőt szerintem még annyi sincs, ha megnézem. De olyan hideg van, hogy azért jöttem csak kíváncsi a nap. Bár árnyékban leszek, úgyhogy sok értelme nem lesz. Na, úgyhogy ebben a jó időben úgy kell felkészülni, srácok, írjátok a kommentben nekem, srácok számlára bekapcsolom, hogy hogyan öltözködjetek fel, hogy ilyenkor télen a setupot hogy vegyétek föl. Szóval a lényeg annyi, hogy most rajtam 3 pulcson és kabát van rajtam, illetve 2 nadrág és 4 zokni van rajtam, amilyen vastagabb fajtájú. Én azt azért öltöztem ennyire be, most igazán melegem is van, mert konkrétan azt hiszem az 1-2 fokos patakba beállok, és ugye a hideg miatt azért eléggé fogom érezni a dolgokat. Úgyhogy igen, illetve kesztyű témá ügyileg úgy szoktam, hogy a Decathlonból lehet kapni 1500 forintért egy kesztyűt,
ilyen nagyon vékony, azt fölveszed, arra ráhúzol egy kék gumikesztyűt, és arra veszed fel a májshorgászos kesztyűdet, vagy amilyen kesztyűt éppen vettél az obiba, vagy bárhol. Nekem is az obiból van egy ilyen kék kesztyű, és azt szoktam használni. Szerintem az a legjobb amúgy, mert az tök ilyen jó vastag. Na úgyhogy lényegében itt leszünk a pataknál. Ezt fogom nézni. Onnan, ha látom a kijelzőt, onnan fogok indulni, így fogok szépen végigmenni. A cicustól már elköszöntem, eltűnt. Itt van fel egy hatalmas pocsolya, de olyan szinten egy 15 méter, 15 méter meg, és be van fagyva. Úgyhogy még lehet a kocsival kézifékezünk majd rajta egy-kettőt. Na jó van, átöltözök és irány a patak, ugyanis hogy a vasaki nem fogják ki magukat. Na most fogok a vízbeszállásra történni. Be sem mentem még a vízbe, de az első fogás szerintem már meg is van. Ott van benne egy ilyen nagyon nagy tábla. Azt ki fogom ide hozni a sétányra. Remélem nem ilyen táblákat fogok fogni, hanem lesz közte érdekesebb dolog is. Na úgyhogy menjünk be, beöltöztem a gumiruhába. Csak úgy megsugom, hogy át benne a víz, mert így miért is ne, úgyhogy nagyon hideg van, úgyhogy irány a vízbe. De nehéz, azt rohadt. Azt rohadt. Na, nem alumínium. Jaj, de jó. Úgyhogy most kiviszem a partra. Nem tudok ezzel sajnos mit kezdeni. Ezt kirakom ide a táblát, lefektem a földre, és majd kezdenek vele valamit. Mert hogy ezt nem viszem el, nem is lehet elvinni, tudtom, mert ugye ez lopásnak minősül. Ide fölrakom a kuka mellé, egy táblához lefektetem ide föl a zöld talajra, és tudni fognak. Másik következő fogás, amihez szintén nem kell benyúlni a vízbe, az ez. Tehát nem kellett mágnes hozzá, itt lábból ki lehet. Ez az a kerelmi, a vasúti cucc. Rég eltűnt. Jó, nem szedem ki. Felviszem a táblát és jövök vissza. Az első fogás egy porszívónak a dolga, a felporszívózása. Pont ma porszívóztam otthon, és eszembe volt, hogy lassan kéne egy új fejet venni. Hát akkor úgy néz ki, ez nem kell megvenni. Szerintem el sem rakom a kamerát, ugyanonnan, ahol ez az előbb kijött a porszívónak a darabja, kijött egy ilyen tetőcucc is. Sorra jönnek az apróságok, inkább ezeket mutatom be nektek. Nem tudom, ez valami sínléc, tekerő, bigyesz lehetett. Itt van benne egy oszlopnak az alja, a betontömbbel ellátva. Ez sajnos marad itt, mert ezt én nem tudom kivenni. Itt döglenék meg. Egy kis érdekesség, hogy épp beesek a patakra, itt a víz ráér egy kicsit, és egy jég van rajta. Itt be is lógatjuk, hogy legyen még rajta mit. Ó, bazd meg! Na, ezen volt ilyen jég. Tök jó pofa. Mennyi jég, szabad vagy! Megyek itt fel a katakombákon keresztül. Dobálom a mágnest hátha. Itt van egy ilyen áramlat, úgyhogy itt nem nagyon bízok kisebb dolgokba. Ezen itt át is kelek. Ezután itt egy kicsit már meg van fagyva a patak széle. Hol horgászok én, atya úristen? Így dobálom végig. Na most jött egy ilyen dolog, nem tudom mi lehetett ez. A másik oldalá így néz ki. Írjátok meg kérlek, telefonra tippelek, de ez ilyen óriás telefon, nem is tudom, csavar van benne. Valami rögzítő a fa. Fogtam egy csőt! A faszt, ez nem cső. Mi ez te? Ilyen vége van, nézd meg. Nézd már meg, mi van odaírva. XXL ablaktörlő. Körmoson, Sopron megyei kiadás. Ez a mai horgászat egyre érdekesebb kezd lenni. Mert hogy itt ez, az egy csont. Reméljük, hogy egy állaté. Arra megyek szépen fölfele. És meglássuk, hogy mit hoz a holnap. Egyszer volt egy hely, ahol koponyát találtunk, de nem emberit. És kirázott most is a hideg, hogy ezt megláttam a vízben. Aztán egy fém és rádobtam, és olyat koppant, ja, meg mondom, itt van benne egy ekkora vasrúd. És ott van még egy, úgyhogy ez itt átok, szinte be van dobálva méterenként ilyen vas szerkezet, és erre tapadok fel állandóan. Jaj, 3 nappal fenéket, péntek van, szerdán voltam, kedden voltam, nem baj, valami kimaradás lett, úgyhogy itt vagyok
visszatértem, nem tudom mennyire látszik, leesett a hó, egy 2 centi hó, vagy 3 centi hó, itt ellepett minden, a patak is hóba van, nem láttam, hogy hova lépek, úgyhogy iratkozzatok fel, mert megfagyok. Ez a legnagyobb köszönetem, segítségem, köszönöm szépen, aki feliratkozik, 1000 puszi, és lesz egy nyereményjáték hamarosan, amit már szerintem említettem. Ez úgy fog zajlani, amit elárulok, lesz erről egy külön videó is, nem tudom melyiket látjátok hamarabb, szerintem ezt látjátok hamarabb, mert azt még nem vettem fel, ezt vettem fel hamarabb, hogy 17 000-nél lesz egy sorsolás, illetve 20 000-nél is tervezek egyet. Nyilván nem pacsra fogok mindent adni, és kérek valamit cserébe. Itt annyira fel, annyi nektek, hogy szerintem 3 vagy 4 gombnyomás, nektek amit kell csinálnatok, egy folytatokba se kerül. Valami videót meg kell majd osztani, valami hashtaget kitalálok, és ezzel tudtok bekerülni a nyereményjátékba, illetve meg kell osztani a videókat, hogy elérjük a 16 000-et, a 17 000-et, így a 18, 19, 20-at, mert minden 1000-sénél akarok nyereményjátékot, és a nyereménynek az összértéke 100-150 000 forint között lesz, úgyhogy szerintem megéri. Na, menjünk be a patakba, azt folytassuk, ahol abba hagytuk az előző nap, 2 perccel előbb. Nekem azért sok víz lefolyt itt a patakba, úgyhogy folytassuk. Fölfele fogok menni, ahol abba hagytuk, ott nem volt múltkor jó, vagy nem tudom már hol volt az utolsó vágókép, én a hídon túlmentem, ott már nem jött semmi, és én most lejjebb jöttem, ahol bementem, a víz volt egyből, ugye jöttek a porszívónak a dolgai, hogy innen megyünk fölfele, rohadt hideg van, remélem nem fog megfagyni a GoPro, mert ennek ez a baja mindegyiknek, hogy hidegben megfagy, úgyhogy itt beesek mindjárt, azt irány be a patakba. Ilyen szinten áll a hó. Akkor kell venni, mikor jó lesz. Ó, hát ezért ma megérte felkelni. Hát rengeteg fogás van, itt össze-vissza be vannak dőlve a fák, kicsit kijöttem ide a szélére, azt innen dobálok, azt mindjárt megyek be, azt már bemegyek a patakba, de hát itt még nem vicceg, egy drótot fogtam csak. Kijött egy rúd, amire az mondja, hogy OGY, ez nem tudom mit jelent, valaminek a benyomója lehet, hogy ez visszafele van rajta, és egy ilyen kis pálcikás tudsz. Na mindegy, érdekes. Hát még mindig párás, fogtam egy nem tudom micsodát, félbetörve valami sörnyitó, lakáskulcs, reszelő, 3 a 4 az 5 egybe. Na hát bekövetkezett az, amit nem szerettem volna, megfogyott a kamerának az aksia, most vettem ki, kicseréltem a másikra, nyilván ezt a patakban nem tudom meg, csak hogy kesztyű van rajta meg mindennek, ha leesik ott, az már ugye beázik. Úgyhogy srácok, ennyi ez a videó, köszönöm a figyelmet, végigmentem itt a patakon egy ideig, semmi értelmes nem jött, drótok jöttek, azt ennyi, úgyhogy fél kukat teleraktam drótokkal, úgyhogy ennyi volt. Srácok, folytatjuk a videót, hamarosan érkezek egy újabb videóval, jönnek a videók, most már egy kicsit több időm foglalkozni a YouTube-bal, úgyhogy élőadások is vannak, iratkozz fel, figyeljetek a csatornát, jön a nyereményjáték is, úgyhogy köszönöm a figyelmet, Instagram, Facebook a leírásba, találkozunk a legközelebbi videóba, én Oliver voltam, és akkor szevasztok!